És akkor bemelegítésként egy kis lencse leves. Na jön a nagy kebab kóstolás, ami elvileg pisztáciás. Teljesen jó ilyen kebab ízű kebab. Ez nekem gyanús, hogy ilyen fasírt jellegű lesz. Elhagytuk a tengerpartot, de még mindig itt vagyunk Latakiában, Latakia északi külvárosában, ez pedig itt Ugarit, egy olyan civilizációnak a romjai, amelynek a fénykora Krisztus előtt 1450 és 1200-as évek között volt. 1180 körül pusztították el valószínűleg a tengeri népek, amelyek annyi bosszúságot okoztak itt ezen a környéken, a mai Anatóliában is, illetve Egyiptomban is, meg az egész Földközi-tenger keleti medencéjében. Szóval ez itt Ugarit, ez az egyik kapu, itt pedig állt fölötte egy torony, mindjárt meg is mutatom. Ezen az ábrán látható, hogy ez a kapu, ez van ott, és ez a torony, hát ez volt itt. Az ugariti civilizáció a kánaánita népek egyik ága volt. Sok izgalmas dolgot tudunk erről az ugariti civilizációról. Rengeteg ékírásos táblát találtak itt, mintegy 1500-at, de azóta is folynak a feltárások. Ugarit nagyon szoros diplomáciai és kereskedelmi kapcsolatban állt a korabeli nagyhatalmakkal, a környező országokkal, így például a hettitákkal, és Egyiptommal is szoros kapcsolatok fűzték össze, és Ciprussal is, meg nyilván a mezopotámiai területekkel. Fennmaradt olyan levelezés, amelyben az itteni utolsó uralkodó, akit úgy hívtak, hogy Hammurapi, nem összekeverendő azzal a Hammurapival, aki Babilonban törvényeket hozott. Szóval ez az Hammurapi segítséget kért a hettita királytól, aki szintén az általunk ismert utolsó hettita király, második Suppiluliuma. A segítséget kért a támadások kivédésére. Akkor feltételezések szerint ezek az úgynevezett titokzatos tengeri népek támadták Ugaritot, és végül el is pusztították. Itt vagyunk most, ezt láttuk kívülről, itt van a palota, ott, és arra van a városközpont, ott van az Akropolisz, az a magaslat, és nagyjából így nézhetett ki a város egykor. Ez itt egy szír 500 fontos. Azt látjuk rajta, hogy az ugariti hölgyek zenélnek. Ott egy hárfa is látszik, de itt különféle edényeken, illetve itt hátul, ez talán nem egy kolbászos stant, hanem egy másik hangszer. És itt látható az az ékírásos tábla, amelyre lejegyzetelték a zenét, és ennek egy fotója szintén itt megfigyelhető. Itt van a szöveg, és itt pedig a hangjegyek lejegyzése. Szóval itt Ugaritban találhatjuk az első kottákat a világon. Ez pedig egy háromnyelvű szótár. Hát sajnos ez is csak fotó. Sumer, akkád és ugariti nyelven tartalmazza az információkat. Most meg nem mondom, hogy melyik. Most a palota termeit látogatjuk meg. Ez egy nagy fogadó létesítmény, bankett terem van kiírva. Szóval képzeljük el, hogy az ugariti uralkodó itt fogadja a fogadnivalókat. És ha ott az előző teremben jól bevacsoráztunk, vagy megebédeltünk, akkor ide átjövünk ebbe a kellemes kis kertbe, ahol kis kút és egy medence várja a fogadás résztvevőit. Itt egy rekonstrukció a palotáról, pontosabban annak a kertjéről. Kb. Így nézett ki az iskolám általánosban.
És itt állt a palota. Ott az Akropolisz, és ott van a tenger. Ott. Hú, hát ez is szuper izgalmas volt, tehát egy Krisztus előtt 1180 körül összeomlott civilizációnak a romjai között sétálni. Na de most tovább indulunk, kelet-dél-kelet irányába, Apameia romvárosát fogjuk megnézni. Erről az Apameiáról van elnevezve ez a sör is, csak ott Afameiának van írva. Szóval a helyi szírsör, de most nem a sörért megyünk, hanem itt Apameiában van egy nagyon jelentős romváros. És még előbb megnézzük Latakia vasútállomását. Kevés olyan vasútállomás van, amely a tengerre néz. Magyarországon különösen, ott van a tenger. Rég volt vonatos content, úgyhogy itt vagyunk Latakia vasútállomásán. Most már innen nem mennek például Aleppóba vonatok, de Homsba és itt a tengerparton végig mennek, ott van a vasútállomás előre. Szóval 1980-as évekből származó, azt mondják, hogy kelet-német vagy lengyel, ezt most így nem tudom megállapítani, ő mondja ezt, az állomásfőnök Bashir, abból az időszakból származó vasúti kocsi. De ez használatban van itt Szíriában. Sajnos most nem fogunk tudni vonatozni, de ez is valami, hogy itt Latakiában felszálltunk egy vonatra. Helyben áll a vonat, de vonat. Legközelebb vonattal jövünk. Azt mondta az állomás főnök úr, Bashar, hogy a háború előtt jártak vonatok innen például a Van tóhoz, ami Törökországban van, vagy például Isztambulból ide, illetve tovább Damaszkuszba. Sajnos a háború óta ez mind nincs. Úgyhogy majd, ha újra elindul, akkor újra találkozunk. Afamia arra van, vagy Apameia. Most megállunk egy kávéra, eléggé rám fér, attól tartok. Elkezdtem inni ezt a cappuccinót, meg hozzá a login csokit meg akarom majd kóstolni. De most ez a kedves sarát felhívott magához. And what is the name of the city where we are exactly? Skyville. And you are a Christian family here. You celebrate Easter next week. She said, "Come and celebrate with us here next week." Yeah, if I could, that would be great. Yeah. Thank you very much. You are welcome. Ez a falfal helyi nevén, ami azt jelenti, hogy csípős, szóval falfal nevű ilyen lepény, és meghívtak minket kávéra is. Na jó, hát ez egészen fantasztikus volt. Az úr Georgios mondta, hogy ez a mi otthonunk, tehát itt aludhatunk, maradjunk itt ebédre, de itt is aludhatunk. Volt itt egy szlovén biciklista, azt mondta, aki itt is aludt végül nálam. Ferihegyről volt nálam egy kis csoki, és azt most odaadtam nekik. Szóval ott laknak. A bácsi most is megerősítette, hogy ez a mi otthonunk, úgyhogy jöjjünk csak ide bátran mindig.
A meglátogatott keresztény család fejét, Georgios-t egyébként megkérdeztem arról is, hogy nem gondoltak-e arra, hogy el kéne menekülni, amikor a polgárháború dúlt. Erre azt mondta, hogy az ő családja már több mint 1000 éve itt él, ez az otthonuk, mégis hova és miért menekülnének el. És még azt mesélték, hogy itt ilyen napi 40-50 bomba csapódott be a polgárháború elején, és még 2 évvel ezelőtt is voltak hát ilyen helyzetek. Na, irány tovább. Ez itt az Almadik Citadel, az Almadik vár, és itt pedig Afámia városon jöttünk át, annak a régi részén teljesen szét van lőve, és ott nem volt szabad videózni, meg fotózni. Láttunk garázsokba beállt tankokat, tehát volt olyan hely, ahol 3 tank merett ki az utcára, és voltak páncélozott harcjárművek, de teljesen szétlőtt város, nagyon kemény. Innen elmenekültek a lakosok. Most amiért itt vagyunk, ez a régi Apamejának a romjai, és itt például egy római színháznak a romjait látjuk. És itt láthatjuk a feliratot, hogy Allahu Akbar, ez az Allah itt fönt. Ezt minden bizonnyal az Al-Nusra harcosai rajzolták ide fel. Római színházra. Ezt a betonpótlásra festették fel, nem az eredeti kőre. Uff, ez nem tudom mennyire stabilan állott. És itt is láthatóak földrengés nyomai. Ez itt az Apamejai római színház. Feltételezések szerint a világ egyik legnagyobb római színháza volt, sőt, van, aki azt gondolja, hogy a legnagyobb egyenesen. Lehet látni, hogy itt volt a nézőtér, ott szépen felfele tornyosult 5 emelet magasan a sok-sok széksor. Hát ebből már nem sokat látunk, 2 nagy földrengés is pusztította ezt a színházat, és nyilván a helyiek is felhasználtak a köveit a saját házaik felépítéséhez, ezért ma már közel sincs olyan jó állapotban, mint például Boszra, ahol jártunk, de hogyha Boszrához hasonlítjuk, ez egy nagyobb színház volt, mégpedig jóval nagyobb. És ott fönt pedig az erőd, jelenleg is katonaság van benne, és ott volt Apamea modern városrésze, illetve a régi városrésze, ahol átjöttünk, és ami elég durván szét van lőve. Képzeljük el, milyen lehetett itt egy színházi előadás, itt a hatalmas nézőtér, ott a színpad, és mögötte az Akropolisz, a város fellegvára a háttérben. Érkeztünk Apamea főutcájára, ott van a Citadel, amit az előbb látunk, ott volt a régi Akropolisz, és itt pedig a főutca. A világ egyik leghosszabb görög-római oszlopsora, vagyis kolonnádja van itt Apamejában. 7 kilométer hosszan onnan odáig tart. Nagy Sándor foglalta el ezt a vidéket 330 környékén, utána a Szeleukida birodalom része volt. Nagy Pompeiuszt foglalta el Róma számára, és utána, ahogy ez itt lenni szokott, jöttek a bizánciak, az arabok. Nagyon jól néz ki, mutatom. Ezen a területen hatalmas istállók is voltak, állítólag egyidejűleg 500 harci elefántot állomásoztak itt, és több ezer lovat is. És itt templomok voltak találhatók, Zeusnak állítottak templomot például, később pedig a keresztény időkben
értelemszerűen keresztény katedrális is állt itt. És egyébként a főutcát, ami ugye 2 kilométer hosszú, keresztbe metszette 15 kisebb utca, és összesen nagyjából 10 000 épületet becsülnek, hogy annyi volt itt Apameyában. A színház egyébként, ahol az előbb voltunk, az akár 20 000 ember befogadására is alkalmas volt. Apameyában valószínűleg nem éltek ennyien, de nagyobb ünnepekre, más településekről is ide jöhettek a nézők. Ez itt a legépebben megmaradt része a kolonnádnak, és itt van egy kiemelkedő rész. A bejárata volt ez a közfürdőnek. Szóval ott van a kolonnád, ott a főutca, ez pedig a következő épületnek a fala, tehát itt lehetett bejönni a boltokba és az egyéb helyiségekbe, itt pedig a fürdő, a közfürdő látható, oda megyünk. Itt a fürdő. És ott az oszlopsor. Ez elég izgalmasan van ott az áthidaló. Mi tartja azt ott vajon? Valószínűleg a Szentlélek. Ez a rész itt segít nekünk jobban elképzelni, hogy nézhetett ki ez eredetileg mondjuk a szeleukida vagy római korban. Ugye itt van a kolonnád, az oszlopsor, ott korzóznak a népek, itt pedig van egy járda ezen a részen, és utána ez pedig az üzleteknek a homlokzata. Itt be lehet menni a bejáratokon, shoppingolni, vagy valamit elintézni, bevásárolni. Ez az üzletsor természetesen kétszintes volt, ahogy ez jól látható. Tehát nem csak egy ilyen földszintes valami, hanem impozáns homlokzatokat láthatunk még most is. Találtam a földön egy fel nem robbant, szerintem aknavető gránátot, de nem vettem fel, hanem spuriztam inkább. Egy ilyen teljesen épnek tűnő aknavető gránát volt. Kicsit necces, itt a kolonnád közepén. Hello! Nos, hát elértem ide a Homsi végére a városnak. Ez volt a Homsi kapu, és a túloldalon 2 kilométerrel odébb pedig az Antakiai, vagyis Antiókiai kapu. És most pedig irány Aleppo, kicsit késésben vagyunk, de olyan iftár környékén odaérünk, tehát ez most ilyen 7 előtt van kicsivel, és akkor egy jó nagy aleppói kebab ozás következik. Az Aleppo felé vezető úton végig ilyen elhagyott, részben szétlőtt településeken megyünk keresztül, és ott nyugatra van Idlib, nagyjából 10 kilométerre. Beértünk Aleppóba, és az utolsó checkpointon a parancsnok hozott nekünk datóját, és mondta, hogy welcome to Syria. Nem engedte levideózni magát, azt nem lehet ilyen checkpointon, de minden esetre ez egy welcome datója Aleppóban. Itt pedig nagyon szomorú látvány, hogy egy csomó épület van, amelyet részben a háború, részben pedig a földrengés döntött romba.
Megjöttünk Aleppóba. Arra van az óváros, az különösen nagy károkat szenvedett a háború alatt, de vannak a földrengés által megrongált épületek is. Ez az étterem büszkélkedett, tehát a leghosszabb kebabbal 12 méter hosszú volt. Ugye ez nem a döner, hanem ilyen hosszú, ilyen nyáson lévő kebab. Még egy 5-10 perc van hátra az iftárig. Itt a vendégek is erre várnak. Addig hallgatjuk a zenét. A végén, ha minden igaz, akkor vízipipádás is lesz, sisa már itt várakozik. Még mindig várunk egy kicsit, akkor lehet neki kezdeni a vacsorának, amikor az úr, aki egyébként nagyon szépen énekel, amikor ő abba hagyja. És akkor bemelegítésként egy kis lencse leves. Szerintem ez inkább sárga borsó és római kömény van benne. És egyébként tök jó, olyan, mint egy jó kis sárga borsó leves. Olajban kisült kenyeret törnek be, és citromré bele. Így még jobb. Szóval ez itt a kebbe, marhahúsos. Ez pisztáciás kebab elvileg, ebben valamilyen különféle szószok vannak, ebben pedig gyümölcsök, és ezt ilyen szósszal kéne, vagy szóval ilyen szószos kenyérrel kéne enni, meg hozzá van ilyen sült hagyma. Na jön a nagy kebab kóstolás, először ebből, ami elvileg pisztáciás. Teljesen jó ilyen kebabízű kebab, én nem érzem benne a pisztáciát, most nézzük a középsőt. Kicsit kihűlt szerintem, jobb lenne, hogyha forróbb lenne. Tehát egyszerre kell etetni a sok iftáros ember, és itt van a kebab. Ez nekem gyanús, hogy ilyen fasírt jellegű lesz. Nem, több benne hiszem bulgur van benne, és ilyen magok is. Ez nagyon jó, talán ez a legfinomabb. Most sokat fogok aludni, tehát sisa, úgyhogy egyáltalán nem szoktam dohányozni, ti se dohányozatok. Ilyen nagyon erős tea és kávé, tehát ez mindez 8-kor. Arra egyáltalán nem számítottam, hogy itt ilyen nagy élet van este 10-kor. Most van 10 óra, elmúlt 5 perccel. Azt hiszem, remek ötlet volt ide bejönni. Jó döntésnek bizonyult.